Amikor 5 éves voltam, elképzeltem egy csodálatos világot, a sakkpalotát. Készen álltok egy különleges kalandokkal teli utazásra? Üdvözöllek a sakkpalotában, ahol a játéknak és a képzeletnek nincs határa, ahol a gyerekek képességei szárnyra kapnak. De a sakkpalota nem csak a szórakozásról szól. A sakkpalota a sikeres jövő kulcsa is. Tanítsuk együtt a gyerekeinket logikus gondolkodásra, stratégiai alkotásra és tervezésre. Fejlesszük együtt a figyelmüket, a szociális készségeiket és az érzelmi önkifejezésüket. A sakkjáték a sikerhez szükséges alapvető készségeket fejleszti, miközben a gyerek mesevilágban kalandozik. Nos, szülőtársaim, készen álltok? Ismerjétek meg a sakkpalotát, kalandozzatok együtt, és legyetek részesei a gyerekek szárnyalásának.